Én évek óta használok image termékeket, nagyon-nagyon sok mindent kipróbáltam, de érdekes módon az Ageless Repair krémje még soha nem volt a kezemben, pedig ez egy nagyon-nagyon izgalmas kis formula. Egy igazi őszi-téli termék, ugyanis retinolt és glikolsavat tartalmaz, ezeket nem használhatjuk nyáron. Viszont mind a kettő hatóanyag nagyban felel a bőrnek a szép textúrájáért, és nagyon erős anti-aging hatásuk van, úgyhogy én most ezzel fogom elkezdeni az idei retinolos termékeket. Egyébként seava is van benne, úgyhogy felkészíti a bőrt erre a hűvös, szeles időjárásra.